Szüzsökezünk, és itt van velem a Misi. Sziasztok. És ez egy vegász videó lesz, és beakadtam ebbe a szar. Noob 9 lelökött. Na. Mit akartam? Páncél. És nem érdekel, hogy milyen 3 aranyos is volt. Így. Csákányos 7-es vasa. Nagyon sok. Megint a noob lelökött. De az a lényeg, hogy nem ütötték neki a ágyunkat. De milyen megöltel? Ja, meg lett ölve. Lőd már le. Hoppa, de eltaláltam. Hoppa, de eltaláltam. De jó, már megvan a 7 vas, akkor gyorsan megyünk vissza. Kell egy csákány. Öljétek már meg azt a noobot. Adjál vasat! 2. Adsz 2. Pont 2 van nálam. Na, persze nem adod oda. Megöllek, te 9 éves noob. Majdnem. Rohadj. De ilyen. Lőd már le Nem őket. baj, legalább leesett az, aki téged itt. Lőd már le azt a kéket. Azt akarom, de nem tudom. Végtelen is. Jó, eltaláltam. Eltalálom. 4 arany. Megyek már is. Ó, mehetünk. Hány vasad van? 8, de az kell. Így. Már csak páncél kell, az már van. Akkor vegyünk még. Itt egy ender chest, berakhatunk cuccokat, de és ezt csak mi látjuk. Jó, Csapatás. de fölös tudsz hozni nekem 11 aranyat? Nem. Kösz. Hallod? Várj, megvársz? Júj! Így az a gyerek. Nem! Nem nyíljazol le. 3 HP van. 3 HP van. Oh my fucking god. Jó, regenerálni, de 3 HP van. Jó, nekem most van íjam. Jó, nekem is van, de az egy dolog, de nekem meg kéne 10 valamennyi vas. Az hogy ölt meg? Az hogy ölt meg? Annak valami szuper cucca van. Biztos a legjobb milyen volt. Öljél meg! Noob 9! Noob 9! Nem tudott lelölni. Megyek át sárgákhoz, de csak úgy ugrálok át. Jó, az megölt. Az milyen bug? Az mekkora bug? Milyen bug? Az mekkora bug? Mekkora bug? 14 aranyam van! Segíts! Bakker, 14 aranyam volt. Jó, hát nem tudtam segíteni, mert engem meg már megöltek. Most fejlesztem a cuccaim. Jó, Akkor is kap. Így rohadt. Így vasod. Lőjéd, Szonya. Jó, most felfegyverkeztem. Jó, onnan fentről lősz. Vágom. Onnan fentről lősz. Az anyát kinyát, az anyát kinyát, az anyát kinyát. Most oda megyek, azt... Nem ide nézz! Segíts! Hogy megyek ki? Rámész. Miért? Aha. Au! Megint 2,5 HP. De miért? Miután már megyek, hagyjál már!
Add oda a kardodat! Nekem nincs kardom, csak ilyen. Adjál egy vasat. Jó, itt vannak a vasak. Vigyázz! Elegem van ebből. Tényleg megdögölhetne már. Mi? Hogy ölt meg? Hagyjál már! Hagyjál már! Hagyjál már! Hagyjál már! Jó, a kékek azok jönnek támadni. Csudió! Tényleg? Ez az! Ahol a másik vasszerzőnél támadnak. Ez az! Ez az! Erre vágytunk. Bakker, de hát az rohadjon már meg. Ez az! Fönt van egy zöld! Mi zöldek vagyunk, jó. A fönt épít át a zöld! Hogy megöljek föntről. Segítek neki. Te maradj itt védeni az ágyat. Jó, hát nekem szorít. Nézd, adok egy ilyen védőfalat, ha kéne. Ó. Jó, akkor ezt én ide leteszem. Nem jó. Jön, itt van! Jó, megöltem. Hoppa, szaxi, baby. Én öltem Az a meg. védőfalt leívélte rendesen. De én most nem védem az ágyat, szóval figyeljetek. Ő uralta a bázist. Te csak uralta. 32 aranyom van, mi a kakai? Csajjál gyorsan vissza, abból adjál nekem. Nem adok egy aranyot sem. Rohadjak már. Te vicceltem. Eleve kapsz, gyere! Hova? Tegyük be gyorsan a chestbe. A felét add oda. Először is kapsz 3-at, meg én is megveszem a kardot. Jó. 13, pont meg tudjuk a legjobb íjat venni. Én nem a legjobb íjat fogom megvenni, hanem veszek egy ilyet és egy... Mennyibe kerül a legjobb íj? Hány vas? Nem, csak simán 13 arany. Ja, akkor megveszem. Jönnek át a kékek, de meg fogom őket ölni. Jönnek át ott a kékek. Most kéne az a izé. Most veszek szuper íjat. Én meg egy 3-as íjat veszek most. Én hát úgy értettem, hogy szuper íjat. Ne laggolj, pöllössel, hülye. Én meg nem tudom, kell koló. Ne laggolj. Nekem miért bagol be így? De hagyjál már a loggos anyádat. Nem tudok, no. Lő! Jó, várjál. Van ilyen. Jön, vigyázz, jön! Jöhet. Na, most lököm le. Jöhet eső, fúj a szél. Kis pínások jönnek ért. Hoppázzál, találtam, na most hoppázzál. Rá megyünk? Várjál, na most eltalálok. Bakker. Hagyjad őket húzzanak. Mi kell nekem? Jaj, kéne pedig, úristen. 24 aranyom. Bocsánat, én találtam. Gyere! Kéne egy arany. Hát én innen nagyon látom, hallod, innen oldalból én leíjazom a picsába. Hív a bármi. Nem baj. Ezt hagyjuk. Én meg innen oldalról hallod leszedem. Lőd már. Próbálom. Jó, eltaláltam. Na, most videózunk, de... Na, tedd magad némításba. Most egy Bedwars játszunk, azazóval sokat. Jó, itt a gyerek! Oh, pont megöltem. Azt hogy ölted meg, Zozo? Te nagyon menő vagy. 4 HP.
első. Jó, adok, gyere, adok 11. Várjál, mennyi kell ahhoz, várjál. Egy pillanat, 6 vasat. 2 vas, egy aranyalma, zabálj egy aranyalmat. Várjál, adok. Ja, jó, akkor veszek. Vótűr. A gyerek belaggolt. Megölöm a gyereket, gyere gyorsan, leugrott. Gyere gyorsan kékekhez. Jövő! Júj! Majdnem bevettem, és majdnem leestem. Nagyon kiütöm az ágyukat. Ne! Egy szettes! Ne! Ne! Öld meg azt a kis 9 éves rohadt. Jönnek át hozzánk. Jöjjenek. Ugye nem Én jönnek. nem kiütöttem az ágyukat. Akartam. Igen, szépen. Így, né. Ezeket kidobhatjuk. Add már ide azt az ugráló vasat. Jó, ezeket meg beteszünk a chestbe. Így. Oké, de mi... Lag. Misi, te maradj itt, én oda megyek a kékekhez. Ott a kék. A francokat maradok itt. Veled megyek. Júj. A kékeknek kiütötted az ágyát. Majdnem. Nagyon kevés hiányzik. Úgyhogy megvársz? Aztán meg a szuperkardot, meg a cuccokat. Amasuke mamese. Ania. Kali. Amasuke znab. És jól is csináltam, mivel én tanár vagyok. Rájuk megyek! Vagy mégsem? Amasuke znab. Nem megy rá, Misi, te hülye vagy. Ennyi! Bakker az egyik íjas! Ah! Jön! Van kajád? De ez jön, ez a noob 9 éves szettetlen. Lój, meg kell ölni. Jó, leüttem. Ez hogy kéne megölni? Gyönyörű! Na most pofázzál, kis csaj. Kiütötte a blokkot és jön. Ott a gyerek, segíts, eltaláltam! Eltaláltam a gyereket! Jó, betemették, hallod, betemették. Építek át. Kész, körbeépítettem. Honnan? Ja. Figyelj, most úgy rámegyek a gyerekre, mint a húzat. Gyorsan! Wow, vaskardja van! Megöltük! Megöl! Én még élek, gyorsan, gyere segíteni! Megyek! Akkor nem oda. És addig írd meg, amíg még. Megöltem, de egy szívem van. Megöltem őket, hallod? Itt vagyok! Megöltem őket. Hagyjam a... nekem... Milyen... De bakker nincs cuccom. Adok 3 vasat, ott van 3 vas. 21 vasam van. Hú, ez meleg volt. Nem megyünk át a pirosokhoz? Fel csak pár egy kicsit. Jó. Ó, de megúsztam. Amasuke mamase. Ott egy gyerek. Na most... Amasuke znavstas. Gyere középre. Jó, középen vagyok. Vagy Ott egy gyerek. így érzed azt a kis nubocskát. Úgy rámegyek. Ja, hogy te ott vagy. Ne, belagoltam! Belagoltam! 9 nub. Semmi baj.
Jó, túléltük. De ne oda menjünk, menjünk a pirosokhoz. Merre vannak a pirosok? Itt a piros, gyere, itt a piros. Nincs csákányom, úgyhogy én majd csak ölök. Jó, fedez. Júj! Yes! Buki, van 8 aranyam. Az leszarom. Adok belőle. De gyere haza. Gyere haza. De Istenem, 10 vassal leesek. Basszom. Gyere már haza, Istenem. Vagyok mögötted. Adjál vas, adjál arany. Jó. Akkor először se kardot. Másodszor egy melles. Most csak ilyen alaptűzet. Jó. És... Van így amúgy, hogy jöhetsz középre. Hogy kell egyetlen egy arany. Azok. Ne, és leesek egy rohadt lukba, hát... Tudom, ott az olyan szopikáló, szóval azt a lyukat ott befedem, oké? Jó, mert azért már rohadt luka ment. Én is azon estem le 10 vassal. Az a rohadt luk. Ez a rohadt lik. 4 aranyam van. Abba hozzá gyorsan haza. 7. Valaki íz engem. 8. De hogy jön már, mert íz engem valaki, gyere már vissza haza. Jó, megyek. Gyere gyorsan. Már megy egy 20 perc, ez nem fog felhódni szerintem. Na mindegy, nem baj. Jó. Adjál egy arany, csak egy arany. Én akkor megbedobok majd egy ilyet. Csak adjál egy arany. Mennyi vasad van? Kell vas nekem. Most van 14. Akkor 7-et elköltök. Jó, az a maradékot odadod. Akkor pont jó. 5-öt tudok adni. Az nagyon sok, köszi, már van 8, akkor tudok csákányt csinálni. Én is abból azt akartam. Jó, minden megvan. Már csak bronz kell, hogy tudjunk nyilat. Ebből 8 is Jó, csináltam nyilat, majd csinálok rengeteg nyilat. Csináltam 9 nyilat, azt beteszem. Hagyj egyet. Csak egy darabot. Betettem a chestbe, várja, beteszek a chestbe. Várja, oda, várja. Mi kell nekem? Ez nekem. Kiütötték az ágyunkat, ja nem? Ugye nem ütötték ki? Mi ez az enchantolt étel? Na? Valósi volt van. Te már egy így, vagy nyilat, ja ott van. Jó, menjünk. Várjál, de nekem csak 4 kajám van. Várjál! Amasukas navista. Jó, mehetünk! Amasukas navista. Ez még jól a későbbre. Gyertek, 9 évesen! Júj! Az íjas! 2 HP! Ezek hogy... Szaladj! Ezek hogy ilyen erősek? Van 2 Hazament. Van 2 vasad! Befosítáltam. Mentőfal! Pik! Amasukas navista. A sárgák építenek át a piroshoz! Az nagyon jó. Én meg beeszek egy aranyalmát. Azt a rohadt, te befostam. De jó, túléltem. Lelöktem a sárgát! Lelőttem. Kész! 2 védőfal van! Gyere! Jövök, Amasukas navista. Jó, itt vagyok. Ide rakok egy védőfalat. Ezt én készítettem. Ja, ez ilyen házi készítési védőfal. Nem Nézd. megyünk át sárgákhoz? Így tudunk íjazni. De nem megyünk át sárgákhoz? Mert most senki sincs sárgánál, gyere már át!
Ámászukasz. Ó, nincs ott senki, csak mind a kettő. Ja, jó, bocs, nem láttam. És leessek! Nem. De rohadt. Én megvárlak itt addig, oké? Nem, üsd ki, nyugodt. Jön a piros, jön a piros, jön a piros, jön a piros. Help, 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 help. Help, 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 help. Help, jön a piros, ez a piros. Jaj, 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 rohadt piros. Gyorsan menjél már rájuk. Jó, De az megölt. mi ez? Mi? Befagytál, befagytál. Mi? Befagytál és nem csináltál Jó, semmit. itt a piros, meghaltam, jó van. Jó, meghaltam, jó, kiüti az ágyunkat. Itt egy piros, és meg... De... Engem is megölt, az jó. Rohadjon. Menjél már, menjél vasért. Jó. Most ütött. Jöjjön, Meg is ölt. Fogocskázol vele. Ez rohadt vicces. iratkozzatok fel. Következő részben találkozunk. Ez mi volt? Ez nézd